Zöldkötettel járunk egészen, akkor volt egy kis külön helikopter bemutató. Hát magyar még ilyen része volt, ugye? Illetve jó volt az, hogy egy külön kis helikopter repkedett a egy nagy látószűrű kamerával. Most a helikopter ügyegyre és bal irányba majd pedig a fordulói. Másrészt pedig a bífágyónak a színét látjuk ott az alsózónán. Adott esetben átvégi munkában is alkalmazható volt ez a tudós, tehát hogy azokat lehetett tenni, illetve a bankba kezdett el a nagy víztartályt is alá lehet rúgatni, és akkor tud tűzoltási feladatokat is végrehajtani. Azt biztos tudják a kedves nézők, ha más nem ilyen Rambo filmekben látták, hogy a pilóta, a gépparancsnok mögött van egy kis tehertere, ennek egy úgynevezett deszantérnek nevezett térrész van a helikoptervezető mögött, ahova katonákat be lehet tenni, vagy megint csak körülbelül másfél tonnányi belső terhet. Végül is lehet, mivel gyakorlatilag tökéletesen kerozint teszünk a helikopterben. Megint csak szemről közelít ránk a Mi-24-es, Mi-35-ös, és egy jó, elég jelentősen kb. 35 fokra belőtt hajtjuk a pilótát. Passing waypoint 3 at 1,000